És ugye ez azért az újszülötteknek nagyon jó, hogyha hazadáskor tudunk egy mérleget biztosítani. Bajsné dr. Horváth Zsuzsanna, a Móri 2-es számú körzet gyermekorvosa, az Országos Jótékonysági Vadászat Közhasznú Nonprofit Kft. Adományairól beszél. A vadászok az idei évben összesen közel 1 millió 800 ezer forintot ajánlottak fel orvosi eszközök beszerzésére a Móri gyermekorvosi rendelők számára. 2013 óta ez a program olyan fejlődési pályát járt be, hogy Magyarország legszélesebb körreható karitatív programjává vált, és 221,7 millió forint adománynál tartunk. Talán ezek a számok azok, amelyek jellemzik igazából ezt a programot, és azokat a vadászokat, akik önzetlenül, felelősségteljesen gondolkodnak, és leginkább a beteg gyerekeken szeretnének segíteni. Az adományból többek közt olyan hasznos orvosi eszközökkel gazdagodott a Móri gyermekorvosi rendelő, mint a csecsemőmérleg, az elektromos orszívó, az álmányos teleszkópos magasságmérő és a professzionális orvosi nagyítós lámpa. Olyan eszközöket kértünk, amire alapjáraton szükségünk van. A legnagyobb szükségünk most a csecsemőmérlegekre volt, éppen amiatt, hogy ezt ugye ki lehet adni az újszülötteknek, amikor hazamennek a kórházból. Azon kívül magasságmérő, testsúlymérő, azok is nagyon-nagyon jó dolgok. Törő Gábor országgyűlési képviselő örömét és köszönetét fejezte ki, amiért Fejérvár megyében több intézményt is támogat az Országos Jótékonysági Vadászat Közhasznú Nonprofit Kft. Az első szó a köszöneté, hogy a vadásztársaságnak sikerült ezt megszervezni, egy ilyen kistérségi vadászatot, és hát nyilván az ő kérésük az, ha itt van helybe szervezve, akkor a források is itt legyenek felhasználva, és a Móri gyermekorvosi rendelőre legyen költve. Én gratulálni szeretnék nekik, hogy ez sikerült újra megszervezniük. Törő Gábor végezetül további sikeres munkát kívánt a rendelőben dolgozó orvosoknak és a jótékonykodásban résztvevő vadászoknak egyaránt.